Sziasztok, én Jet vagyok, és újra itt lennénk egy ilyen Don't Starve videóban. Hát sajnos Death Knight nem ér rá mostanában, ugyanis fontosabb dolgai vannak. Most nem tud velem együtt videózni, mert suli és minden, vagyis most egy kicsit egyedül folytatom, aztán majd lehet, hogy az egyikben ő is benne lesz, amikor ráér. Na, akkor nincs több mondani valóm, kezdjük is el. Ugye ez a 3 napossal tartottunk. Az előző videóban volt olyan vágáshiba, hogy amikor, ugye tudjátok, volt ez, amikor megvágtam, és azt mondtam, hogy találtam pókicát. Na, azt már melyikre találtam, észrevettem, csak arra már fel volt töltve a videó. És akkor, hát ja, azt kellett volna írnom, hogy elmentem pókot ölni. Vagyis nem találtam pókicát, vagyis ezt nem tudom, hogy most nem vettem észre, hogy nem találtam, hogy találtam pókot, vagyis én ilyen hülye voltam, mert ugye, hát ez az én tulajdonságom, hogy amikor lusta vagyok átnézni a videót és megvágni rendesen. Na, ez a mai videó is egy 20 perces lesz, azt hiszem. És akkor ugye 3 nap vagyunk, jaj, már este is lett, mert ugye este léptem ki. És akkor nem is tudom, mit kéne csinálnunk. Ugye az Alchemy Engine-re még gyűjtök, meg láda, az nagyon kell. Úgyhogy elmegyek nagyon sok fát vágni a kis villóval. De viszont hát húsom az van, azért majd elrakom oda, hogy ne kelljen mindent magammal cipeljek. Ezért is, meg másodszor is tényleg fölösleges, ez van. Meg bífalú kakát kell szednünk, ha meg lesz az Alchemy Engine, mert az Alchemy Engine-ből lehet egy ilyen nagyon jó farmot csinálni, az Improved Farm. Meg is mutatom, ha meg tudnám. Az Improved Farm, a Basic Farm az szar, az Improved Farm már jobb, és jó. Alchemy Engine kell hozzá. Alchemy, nem Alchemy, hanem Alchemy. Rosszul mondtam. Meddig tart ez az addig nem tudom, meg kéne ölni ezt a bífalut. Ahogy emlékszetek arra a kék gombás szarságra, azt már megpróbálom egyszer fölizélni. Mert amint láttátok, én hülye voltam és nem tudom, mit csináltam azzal, de nem baj. Nem baj. Na, már is nappal lett, és akkor mehetünk. Blues. Oh. Tényleg. Ez csak este jelenik meg, vagyis este kellene majd. Na akkor vágjunk fát. Náj. Gyorsan. Nem gyorsan, hanem ja, csak így. Arra nem kell gyűjtenem, mert csak 2 van. Pinekona, ez jó, hogy tüzet csinálni. És akkor menjünk ugye izét. Meg kéne szednem pár füvet, mert ugye szeretnék csapdát csinálni. Ami nagyon kell. Halljátok itt? Mennyi béka van? Gondolom a horgásztó miatt, nem tudom. Pedig azt állítottam be, hogy kevesszer legyen béka, és itt annyi van, mint a rohadék. Ezek már támadnak engem. Komolyan, oda megyek egy bífalúhoz, és inkább azt támadják, ne engem, mert én itt nagyon rossz szeretnék gyűjteni. Segíts, te bífaló! Hát bazd meg, te bífaló! Milyen vagy te? Segítenél végre, mert ez a szar nem hagy. De milyen ez a bífaló már? Au! És kidobja a cuccom. A lájteremet is kidobta. Jaj, megdöglök. Júj, uram, atyám, ezek dobálják ki a cuccomat.
csapjon beléjük a villám, bakker. Ó, ide jövök a pókokhoz, azok után segítnek. Tehát a pók is engem támad. Nem, hogy a békákat. Azt hiszem erre voltak a cuccaim a bifanónál. Aha, szépen kirobták. A cuccaimat. Ezért utálom a békákat. Véletlen oda megyek hozzá, és így kidobálják. Egészen meg megölnek. Haj. Ott volt egy ilyen kő. Úgyhogy ezt kiszedném még, de eltörik a csákák. Éppen, hogy utolsó ütésre tört el. Na most szerek ilyen ágakat. Na, így. Oda csapott. Láttátok? Oda a virágra, amit én szépen fel tudtam volna szedni. Például most virágot kéne egyek. Már jó. Most azt kell legyek. Ilyenkor, mert ez... Ó, még egy pók! What the fuck? Itt nagyon sok pók van. De most véletlenül rámentem arra a szarra. Bocsánat, pókuca. Nagyon sok minden van. Szerintem minden kellett volna költözek, de nem baj végül is. Ide is el tudunk mindig. És már csak 2 ilyen bánya kell. Igen, kész. Mindjárt megvan az Alchemy Engine, már csak egy csomó fa kell. Eláll az eső. És akkor már olyan messze van a házam. Jó van. Pókokat kerülgetem. Itt 3 tojáson így egyszerre. Jó, elállt az eső. Megint ez ilyen villám csapásos eső volt. Egyet csap a villám, és akkor így eláll az eső. Vagyis ez nem tudom mi most, hogy most ez így rendes. De jó. Meg az előző részben egyszer találtam olyan hülye követ, amin volt ilyen járó. És így ilyen dimenzióba át tudtam menni, ahol csak este van, vagyis Willows lighter kell oda. Vagy fákja. Vagyis ja, most be kell gyújtanom jól. Hát most ugye fám nincsen, de a refinénél tudok csinálni. Basszus. Na most csinálok ilyen ropét. Akkor ilyen, ehhez 2 ág kell. Na most akkor mielőtt ránkostam, a lightert viszem magammal. 2 gomba ajánlom, hogy megjelölőt, meg kell fogom szedni. Nem tudom, hogy mondjuk 2 gomba az mit csinál. Talán felviszi az életet, vagy az agyamat viszi fel. És nem tudom. Én meg itt vizelve. Pókit látom, nem? Most engem támadtál? Nem. Nem tudom, hogy engem akarnak el, de... Van, nem őrizgetnek. Most hát tudok csinálni ilyet, ha lenne még kövem. Amíg kell egy darab, és akkor tudok többet csinálni, és akkor a nyuszi üregekre így. Na, és akkor ugye keresnünk kell egy közel lévő hozzám. Pedig bejutottam. Mi a ficsaban? Kakival? Kakival is? Csinálják az a bombához. De hol volt? Most én felgyújtottam azért. Valamit.
vagy. Van itt? Fú. Most az életemet tette föl. Nem baj. Együnk már levitte a folyamatot is. Munkat is tudunk. Sírjuk magukat. Úgy. Na, megvan a 6 darab, már csak fát kell vágnunk. Ugye ezt fel kell gyújtsanom. Mert fát akarok vágni. De ez hamar elég viszont. Baltán sincs, de van. Na. Aha, na reggel is lett, milyen is tolódóra. Ezt a gombát sikeresen fel tudjuk szedni, szerintem ilyen kék gombát többet nem szedek. Köszönöm, a kék gomba jöttem. Na mindegy. És eltörik. De hihetetlen ez. Megint mennem kell olyan szarágot keresni. Akasz kell. Hát jó, most hű nem nagyon. Na, ott a nitrát, amit egyszer kiloptam. És nem találok. És szerintem nem erre kéne mennem. De erre egy kicsit felfedezek. És akkor hát, ha erre lesznek. Talán. Vagy soha. De szerintem itt még nem voltam. Nem voltam. Ott egy darab remek. Na még egyet. Aztán már minden jó. Ó, hogy ide is eljöttem volna. Na, akkor csináljunk voltát. És vágjunk a fákat, fölösztetni. Refinélia. Board. Science machine kell hozzá. Ó! De jó. Nem baj, ez is jó így. Legalább lesz villámrugunk, és meg tudjuk védeni a villámoktól. Ó, túl keveset szedtem? Nem, jó. Akkor hol van a házunk? Messze. Béka, menj onnan. Akkor most már le kéne fogjak. Pók. Hát látom, nagyon sokat állítottam a pókokból tényleg. Taságluk. Jó. Béka. Béka. Fa. Az a fa jól jön. Még ez csak fát ad. 12 fel, nem tudom, hogy elég lesz. Jaj! Ez nagyon fáj. Itt van, és akkor tudunk még csinálni. Hú, nem tudom. Hát ebből 3 jön ki. Jó, még vágunk. Még. Jupi. Ha még egy darab kell. Jó, most már tudunk.
Alchemy Energy. Cutstone. Kell hely. Akkor Manuréval most be... nem akartam volna, nem vagy, de lerobom a kakát. És akkor... 1, 2. Juhú! Alchemy Engine. Ilyenünk is van most már. És... ja. Csak közben megint írtam. Nem értem, miért videók közben írok vissza, de mindegy. Mennyi kaki van. Az éjjelre jó lesz. Az Alchemy Engine most megvan. Örülünk. Most keresünk kéne gyors egy ilyen, ott van, set trap, ide teszem, és akkor ott meg lesz. Meg kéne majd ilyen, tudjátok, ilyen, hol van az, valamilyen kajakészítőt, igen, pot, nem tudom. Akkor az úgy lehet szerezni, hogy felgyújtjuk a fákat. És akkor, amikor kivágjuk, abból kapjuk ezeket a faszeket. És felgyullad, és ezért megtámadja a tüzet. Oké, már is. És akkor látjátok, mindig egyet kapunk. Fölül ebből is van. Fölül ebből nem. Ezért kell sokat felgyújtani. Így. És megsütöm gyorsan a húsikámat. A kakival befűtök. Na, és akkor menjünk gyorsan. Csapoljuk ki. Hát 2 darab kell. És lehetőleg a házunkhoz közel. Ahol nincs fa. Nem baj. Gyorsan égjetek. Jaj, mindjárt lesz. Jó. Hazajöttem. És akkor megnézem, hogy a kajához... Jaj! Mi ez a lag? Mennyi kell még ahhoz? Ugye crockpot, 3 darab ilyen cutstone, azaz csinálok még. Még mi kell hozzá? Várjál, hol van az? És 6 bot. Na most egy ilyen logókát csináljunk. Vagy ilyen sütőt. Szerintem a logókával jobban járnánk, ahhoz kell meg kötél. Úgyhogy ja. Szerintem ezt a részt innen így be is fejezem, lehet, hogy nem perces, de nem baj. Végülis mindegy, hogy mennyi perceset csinálok, remélem nektek ennyi is elég. Úgyhogy remélem, hogy tetszett a videó, ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel. Sziasztok!